Na, sok szeretettel köszöntök mindenkit. A Dóra elment, mert azt mondta, hogy ő nem fog a videóban szerepelni. Szerintem az esküvőn sem fog szerepelni, de jó, amúgy bestszóásányvíz van benne. Jó. Gyors info pár dologról az esküvővel kapcsolatban. Nem lesz hosszabb a hajam, ez a legfontosabb. Ugye a lefolyása úgy lesz a dolgoknak, hogy 15 óra 00-kor lesz egy gyülekező Budaörsön, a templom téren. Itt van Budaörs főtemploma, és akkor itt fogjuk megejteni a templomi, nem jó nevet, szóval a templomi szertartás, így van. És ennek a menete úgy fog zajlani, hogy 15:00-kor kezdenek érkezni a vendégek, és arra szeretném kérni mindenkit, hogy 15 óra 25 percig foglaljátok el légy a helyeteket majd a templomban. Ez azért szükséges, mert egész nap menetrendje az elején egy picit feszesebb, aztán majd utána szépen lazul, ahogy haladunk előre az időben. Tehát 15-25-re elvileg mindenki elfoglalja a helyét a templomban, és akkor mi be fogunk vonulni. És Márió atya szépen elkezdi a szertartást. A szertartás, illetve az egész nap levezetésért 2 ceremónia mester fog felelni. Az egyiket úgy hívják, hogy Farkas Balázs, a másik ceremónia mester pedig Sumi Andi lesz. Ők fogják így különböző információval ellátni a nász népet. Na most, amikor bementünk, akkor Mária atya közel cirka fél óra alatt össze fog minket adni, és ha minden igaz, akkor a nász nép akkor ki fog vonulni, és lesz pár ember, akinek fogunk adni rózsaszirmokat. És a rózsaszirmokat ránk fogjátok szórni, mert mi fogunk a legutolsó pillanatban kimenni a templomból. És ha ez így megvan, akkor a következő lépés az lesz, hogy a fotókat el fogjuk készíteni. Alapvetően az elején 6-8 fotót fogunk, 6-8 beállást fogunk elkészíteni, lesz egy közös nagy fotózás, illetve főleg családi, közeli fotókat fogunk megcsináltatni, elvégeztetni. Ez azért kell, mert az átérés a templomtól a másik és utolsó helyszínre az körülbelül egy 35-45 perc, átlagban 40 percet fog igénybe venni mindennel együtt. Tehát a ceremóniamesterek el fogják mondani azt, illetve előzőleg is majd el fogjuk mondani, hogy milyen fotók fognak készülni, akik nem lesznek rajta ezeken a képeken, vagy nincsenek benne azokban a csoportokban az össznagy képet leszámítva, azok el fognak indulni, illetve elindítják majd a ceremóniamesterek őket a másik helyszínre. Mind a templomnak a pontos címét, mind a rendezvény Evans Hill, a polgári és a buli helyszín pontos címét azt el fogjuk nektek küldeni, úgyhogy amikor vége van a templomi ceremóniának, akkor azt egyszerűen beütitek, és akkor el tudtok jutni autóval. Akinek autós transferre van szüksége, azt jelezze, mert ebben fogunk tudni segíteni. Lesznek olyanok, akik egyedül lesznek autóval, vagy kevesebben, ők majd segítenek az átjutásban, hogy ne maradjon senki se fuvar nélkül. Megkérdezem Dórát, van-e valami kiegészíteni való ebben a dologban? Azt mondja, nincs, remek, mehetünk tovább. De hosszú, és akkor majd meghallgatják. Na és. Szóval, föl fognak érni a vendégek a vendégvárásra, a vendégvárás 15
17:00-tól, tehát 5 órától fogjuk tartani. A templomi ceremónia kb. 16:00 és 16:10 között ér véget, tehát a pár fotózás után ilyen 17 és 17:15 között kell papíron mindenkinek felérkeznie, még valószínű, hogy mi is fel fogunk érni arra. A két ceremónia mester közül Balázs fent fogja várni már a vendégeket, ő fog legelőször elindulni, és a vendégek itt két részre fognak oszlani. Az egyik rész az szállást fog elfoglalni, ez ha minden jól megy egy pár pillanat alatt, mivel le vannak adva az adataik, ezért csak megmutatjuk, hogy hova kell nekik menni, és át tudják venni a szállást kb. Valószínűleg 5 perc alatt. A parkolás tekintetében a helyszínen lesz majd parkolóhely, a szállásnak is lesz parkolóhelye, ezeket majd megbeszéljük addig pontosan telefonon, hogy melyik részen lehetnek parkolni, és megbeszéljük majd a ceremóniai mesterrel, hogy mutassa meg nektek, hogy hova tudtok majd parkolni, így nem lesz semmi gond azzal, hogy az autók hova kerüljenek. Jó. A vendégek másik fele az már a vendégvárásban fog részt venni. Kis hangulatos zene fogja majd várni őket, nem lövöm le a poént, mert a Dóra meg is ölne, de a lényeg, hogy mindaddig, ameddig mindenki oda nem ér, kaja-pia, nő és férfi vár benneteket, és ez 17 óra 50-55 percig fog zajlani, amikor is 17:55-kor be fogunk vonulni, és elkezdődik a polgári ceremónia 18 óra 00-kor. Ez várhatóan 30 percet fog igénybe venni, és 30 perc után először a nap folyamán, illetve a templomi ceremónia után ott egy rövidebb idő, de itt lesz főleg lehetőség a gratulációk átadására, meg a hely elfoglalására a rendezvény helyszínen, az asztaloknál. Persze már lerakhatjátok a cuccotokat, megkereshetitek az asztaltérképen, hogy hol vagytok, tehát ez már meg van engedve, nyugodtan be lehet tölteni a teret, benézhettek, hogy hogyan néz ki, megkereshetitek a helyeteket, és le is ülhettek oda. Amint megvan ez a gratulációs, helyfoglalásos dolog, akkor 19:00-tól, jól mondom, Dóra? Vacsora következik, amit egy közös leves, feltállalt levessel fogunk indítani, illetve a többit azt pedig majd a menükártyán fogjátok olvasni, hogy mit fogtok enni és inni az est folyamán. Mi egy nagyon kicsit el fogunk szökni, ugyanis a naplemente az 19:44-kor lesz, és pár szép fotót szeretnénk lőni a kilátónál, ami 3-4 perc sétára lesz, és hogyha ezzel meg vagyunk, egy 20-25 perc múlva mi is visszatérünk, 19:50-19:55 környékére. A következő időszak az a 21 óráig terjedő időszak, itt egy halk és nem túl halk zenék váltogatják egymást, itt tényleg az lesz a lényeg, hogy bocsánat, még azt kihagytam, hogy a vacsorához természetesen szintén lesz hangulatos háttérzene, ami szintén a meglepetés része lesz. A 21 órai időpont az azért lesz fontos, tehát hogy itt lesz egy olyan másfél órányi, egy óránál egy picit több idő, mert az kicsit ilyen szabad program jellegű lesz, majd 21:00-tól a nyitó tánccal fogjuk megnyitni az estét. Természetesen, ha jól gondolom, előtte is lehet azért fölállni, meg mocorogni, hogyha szól a zene. Nem lehet? De lehet. Lehet. Kaptunk engedélyt, lehet. És utána 21:00-tól megtartjuk a nyitótáncot, és hogyan? Beszédet mondasz. Beszédet is mondok, igen.
szabadabb tartalmút, mint amire arra számítani lehetne. Sokan félnek tőle jogosan. A lényeg, hogy utána 22:00-tól várható esetleges program még. Ez majd még kiderül, hogy mi és hogyan fog történni. Illetve 23 utána pedig szintén így a köztes időkben DJ Tomás fogja a zenét szolgáltatni, majd 23:00-kor a Mennyecske tánc következik, addig, ameddig a Dóra bírja, és mindenki meg nem táncoltatta, majd a torta felvágással, és az valószínűleg az éjféli menüvel fogjuk zárni az est ezen szakaszát, és ezt követően pedig következik az igazi Ereszdel a hajam, amikor nem kell visszafognotok egyáltalán magatokat, és azt csináltok, amit akartok, lebonthatjátok az egész házat a mi kontunkra, természetesen mindent mi fogunk fizetni, hogyha bármi tönkre megy, meg hogyha nem megy tönkre akkor is, mármint úgy értem ezt, hogy érezzétek nagyon jól magatokat, és nagyon remélem, hogy bulizunk egy akkorát, mint amekkorát utoljára egészen kiscsikó koromban buliztam. Nagyon jó alanyokkal vesszük körbe magunkat, mert Dórának az édesapja az igazi buli király, úgyhogy vele azt javaslom, hogy mindenki igyon egy keveset. Kérdések, hogyha felmerülnek, akkor nyugodtan írjatok. Biztos, hogy sok mindent nem mondtam el, de alapvetően ez lesz a menete az estének, és kell még valamit mondanom, amit kihagytam, és nagyon fontos lenne? Nem, azt mondja Dóra, hogy nem, hogy így is nagyon hosszú a videó. Alapvetően megpróbáljuk tartani a menetrendet. A két név, akitől mindig mindent megtudhattok, az Farkas Balázs és Sumi Andi lesznek. Hozzájuk mindig oda mehettek, hogyha esetleg nem láttok olyan embert, akitől meg tudnátok kérdezni. Minket, ha lehet, hagyjatok békén, mert mi bulizni szeretnénk, meg jól érezni magunkat egész este, és ez így is fog következni, márhogy így fog bekövetkezni. És megint sokat pofáztam, abba hagyom, mert nem, azt mondja Dóra, hogy nem. Jó, köszi szépen a figyelmet, jöhetnek a kérdések. Jó éjszakát, sziasztok, ahogy ígértem, ennyi volt a videó mára.